Figyelj, itt lenne az új szám. Nekem nem lenne más dolgom a zenével, csak átadnék már egy üzenetet örömmel. Tudjátok milyen, mikor teli ötlettel, ezt megmarad, ezt nem veszik el törvényekkel. Kinevetnél, ha azt mondanám neked, ami értékes lenne, nem látja a szemed. Megvan a történet mindenki fejébe, de dönted csak tud a választ a végére. Sokáig válaszokra a fejet kell törni, ha visszatudod a választ, előre is lőni. Kis emberekbe összefognak, győznek, itt az üzenet alapja, message-ről megy. Én azt kívánom, hogy higgy jobban minél, ahogy a rossz Isten és Jézus is él. Ha azt hittük, sajnos van egy megbocsájtás, ég a pokol tüze, de hidd el, hogy vár más. A paradicsomból a pénzuraltáig, mennyi fáradt fent pontosan odáig. De pénzt akarsz keresni a hangod erejével, ne légy más, hanem önmagad képével. Én csak írom, mit gondolok régóta, hidd el, mint régen, elsőnek most szóval. Menjen tőlem a negatív erő, ki kell adjam, gondolod, te fellépő. Nem színpadra akartam én régen, úgy már nem így lehet, fennmarad a nevem. Olyat mindenki, mi fent is marad, úgy meg lenne a puzzle régről pár darab. Van egy kép, és ha teljesen látod, ha kirakod a nyereményt is megvárod. Ha érted, akkor neked is volt álmod, nekem a hiányzó albumos számok. Refrént majd énekli az, akinek hangja van, csak ne feledd fent, a pénznek is szaga van. Ha sok mindenki érzékel állandóan, ha tudsz írni nálad is, esélyed szóban.